Na gyerekek, sziasztok! Jó téma, a függés. Az életünket vágyak végtelen sorozata kormányozza, ha egy kicsit jobban felgondoltak az ember, vágyik valamire, aztán amikor megszerzi, akkor ugye a vágy halála a beteljesedés, és sajnos egy még újabb, még égető vágy születik az emberben. És a vágyak az embert függőségbe hozzák. Függök a vágyam tárgyamtól, mert én ráfókuszálok, meg akarom szerezni. A függés pedig egy kellemetlen dolog, mert ugye én vagyok alul, én függök a vágyam tárgyától. És ha ez egy bicikli vagy egy BMW autó, akkor az még viszonylag egyszerű dolog, mert egy biciklit előbb-utóbb meg tud szerezni az ember, még egy BMW autó, és hát mondjuk nem a legmodernebb kiadás, meg esetleg használt öreg vagy valami, de azért ez még viszonylag elérhető a mai világban, ha az ember jól neki durálja magát. A baj akkor kezdődik, amikor a vágyam egy másik emberhez kapcsolódik. Amikor egy másik emberre vágyom, mert a tárgyak azok élettelenek, azok nem hatnak vissza, vagy nem viselkednek a vágyam hatására, de a másik ember viselkedik a vágyam hatására. És érdekes módon, amennyire rossznak tartjuk, hogyha vágyunk valamire, és ez főként nehezen elérhető, érdekes módon az emberek annál jobban szeretik, ha ők a vágynak a tárgyai. Nézd meg egy nőt, milyen boldog az arc, amikor megérzi, hogy egy férfi vágyakozik utána. És nagy tisztelet a kivételnek, aki ellen tud állni annak a csábításnak, hogy ezzel a hatalommal visszaéljen, hogy tőlem függ valaki. Én vagyok a másik vágyának a tárgya, és nagyon érdekes, mert a lelke mélyén mindenki utál függésben lenni. Mindenki utálja, hogy én a vágyam tárgyától függök, pláne az egy másik ember. És valami megmagyarázhatatlan módon mindenki úgy akar szabadulni ebből a függésből, hogy a másikat akarja függésbe hozni. A hölgyek a maguk módját ugye igyekeznek függésben tartani a férfiakat, a férfi meg persze viszont ő, ahogy a hölgy a kegyeivel, a férfi egyéb módon igyekszik függésben tartani az anyagiakkal, akkor aztán bejön a hírnév, akkor aztán bejön a házi munka, bejön a gyerek, és a legkülönbözőbb módon próbálja mindenki sakban tartani a másikat, és elérni azt, hogy az ő kezében legyen a hatalom, az őtőle függjön a másik. Pedig a Teremtés könyvében ott áll, hogy az Isten az embernek az állat és a növényvilág fölött adott hatalmat. És gyerekek, ez egy borzasztó tévút, amikor valaki a másikat akarja függésbe hozni, akár férfi, akár nő, és aztán vagy kialakulnak súlyosan torz és egyoldalú kapcsolatok, és minden egyoldalúság hosszú távon felszámolja önmagát, vagy pedig egy ilyen kölcsönös egymásba betonozódás, hogy én ezzel tartalak függésben, te meg azzal tartasz engem függésben, és akkor egy ilyen álló háború van. Na most az álló háború, gyerekek, hát az első világháborúról volt egy olyan kép, hogy a katona ott egy ilyen toneszékben áll, és az övében a karabé, szóval ez egy szörnyű dolog, mert rengeteg energiát emészt föl. És ahelyett, hogy két ember egymást tisztelve és szeretve egymást segíteni és összedolgoznak, ahelyett egymásnak feszülnek és egymás ellen harcolnak. Hát ez a párkapcsolatoknak a pestise. És ezt észre kell venni, gyerekek, mert ezt
tudat alatt csináljuk. Nagyon sok párkapcsolatban meg lehet látni, és nem vesz észre, hogy igyekszik az anyuka ugye a kisgyerekkel az apukát sakban tartani, az apuka persze ugye a pénzzel, én vagyok a családfő, az anyagiak, és akkor ott próbálja egy kicsit ugye lenyomni és függésben tartani a feleséget, és ugye millió más dolog, most nem akarok belemenni a részletekbe, és nem is az érdekes. Az érdekes az, hogy függésben akarjuk tartani egymást, illetőleg menekülni akarunk a függésből, és akkor azt hiszük, hogy ennek az a módja, hogy a másikat függésben tartjuk, pedig úgy is lehet egy párkapcsolatban együtt élni, hogy kölcsönösen függünk is egy kicsit egymástól, hiszen azért nem két idegen él egymás mellett, de azért szabadok is vagyunk, függetlenek is vagyunk, és tiszteljük, és szeretjük egymást, és senki se igyekszik a másik fölé keveredni, mert nem szumóbirkózástól szól a párkapcsolat. Na most, ugye a baj abban van, hogy szabadulni akarok a függéstől. Mert minél inkább el akarok tolni magamtól valamit, az annál inkább mászik rám. Minél inkább akarok szabadulni a függésből, annál inkább függésbe kerülök. Ugyanis nem az a szabad, aki nem függ senkitől és semmitől, és tőle függ mindenki. Hát ez agyrém. És nem is az a szabad, aki nincs függésben, mert ha az ember ugye el akarja kerülni a függést, akkor a szabadságvágytól lesz függésben. És akkor nem történt semmi, csak a függésének a tárgya, a vágyának a tárgya változott, ha a szabadságra vágyom. Ugye én voltam egyszer nagyon erősen függő helyzetben egy párkapcsolatban, és borzasztó módon, hát visszaért az illető hölgy vele, vagy ezt tudatosan vagy öntudatlanul, nem tudom, de minden esetre én akkor is emelt fővel tudtam lenni. Éreztem, hogy függésben vagyok, de mégis emelt fővel végigcsináltam, mert tudtam, hogy az egyszer el fog múlni, és utána végül mégis én leszek a nyerő, mert én végigcsináltam, végigbírtam. Írtam egy verset is, erről most az első versszakát elmondom, az a címe, hogy derűsen. Derűsen hullatom vérem, arcom könnyben mosolyog, láncomat kezemen érzem, mégis szabad vagyok. Én nem álltam leharcolni, hogy most én mivel fogom függésben tartani. Azt mondtam, jó, én most függésben vagyok, engem a vágyaim függésbe hoznak, az egy dolog, de én, hogyha akarnám, bármikor kiléphetnék belőle, ezért vagyok szabad. Nem azért, hogy akarom lelátni és ledobni magamról a láncokat. Gyerekek, a párkapcsolat az két szabad ember egymás tiszteletén és szeretetén alakuló szövetsége. És ha függés kerül bele, az megmérgezi, de ha netán ti függésbe kerültök, ne harcoljatok ellene. Jézus azt mondta, ne szálljatok szembe a gonoszszal, mert ami ellen küzdesz, annak adod az energiát, és csak táplálod. Sziasztok, gyerekek! Hello!